legyen nekünk egy színházunk, majd bővítettük egyre több, 15-20 premierünk volt, járjuk Göjde atyát, Erdély, Vajdaságot, és persze Magyarországon is nagyon sok előadást, egy ilyen körülbelül 400-at adtunk. Köszönök mindenkinek, mindenkinek köszönöm szépen a türelmét, és akkor induljon a Mátyás Deák. Mátyás év van, neki a koronázásának és születésének a Mátyás, tehát az egész országban tulajdonképpen tavaly arany, idén pedig Mátyás. Nem is akarok többet beszélni, ezt a 45-50 percet most kicsit úgy Mátyás korába kezdjük majd érezni magunkat. Mindenkinek nagyon jó szórakozást, és kedves muzsikusok, köszönjük az eddigit is, és most továbbra is számítunk rá. Továbbiakat várjuk! Kisfaludi Károly Mátyás Deák című művét. Íme a Cseppvirágok! Gyertek, színészek! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Nem értjük vele rá! Gyerünk! Gyerünk is van! Eleget húztuk már az időt! Úgyhogy csapjunk is be! Mivel ez a kis tréfás eset Nagy Mátyás királyunk körül terhet. Így hát megérdemli, hogy ide plántáljuk figyelmetek elejébe. Bizony ez idáig nem volt olyan fejedelme a magyaroknak, akit a nép úgy szeretett volna, mint Mátyást. Úgy szerette, mint kalap a tiszta utcán. Úgy esett az eset, hogy hát benézett ő egy bakony falucskába. Csak úgy magányosan persze, úgy többet lát az ember, mint hogyha koronásan vonulna be, mint hatalmas király, fehér paripán a cifra kíséret évén. Beültözött tehát szegény legénynek, és mi kell akkor ugye vár? Azt mondja, kell nekünk egy kopott kalap, úgyis van, egy gyűrött poros kabát. Ez is megvan? Megvan. Mi kell még? Atarisznya. Megvan? Megvan. Rendben. És persze a vaskos kötet könyv. Megvan az is. Csak a jóisten tudta, hogy az a gyalogos Mátyás király, mert orcájának elváltoztatása és ennek annak való ügyes öltözés dolgában olyan mester volt, hogy akár komédiásnak is elmehetett volna, de akkor ki lett volna helyette a mi igazságos Mátyás királyunk. No, de mit szaporítom a szót, ami agyon hátra, az eljátszák és elmesélik eme cseppvirágok. Kit láttak amúgy szemeim? Valami csinos lányok közelítenek a falhoz. Ívjuk őket is ide egy táncra. Gyertek, gyertek! Muzsikások, csapjunk bele! Hopp, hopp, hey! Édes rózsám szépen, kedves hallott igaz ének, kengő gongon szól a vince, hadd táncoljak véle. Woo!
amit az a lúcsont megmutatta, igencsak száraz telet kapunk, rázott a minőveres volt. Nem, azon a csonton az a folt fehér volt, és az havat jelent. Én okos ember vagyok, ritkán csalatkozom. A minap is az erdő szélén rókát láttam, és mindjárt mondottam, emberek, fagylészen! Íme ma Szent Márton napján szokatlanul hideg is van ám. De mit nékem a világ, ha Örzsikém szemeiben megmelegszem? Na, nem örülsz, Örzsi! Kántorné leszel, érted? Kántorné! Aztán majd szép ruhákban járhat, kelhet. Dehogy örülök én! Ilyen kopaszodó emberhez nem szívesen mennék én! Hogy Örzsikém! De édesapám! Örzsikém! Menj édeslányom, hozd be a János kulacsot! A jó ebédet megettük, én pedig most neánfalú egészségére iszom. És ma szabad innom ebből a János kulacsból. Már pedig koma ebből, csak magam iszom, senki ember fia. Na, gyöngeség tejét kedve. De bírógazda, a leányát nekem adja, még a téren elviszem, ugyebár. A leányom akart Istennek. Hogy akar-e? A mai ínséges időkben hogy ne akarna? Bizony komolyan tisztelen böcsülöm kendet, de a... Én leánykóné, bizony kend, ki nem csípne a pártámból? Az érdem, fogom, az érdem! Hány ember énekelte imádja, hadul, és hogyan? Ezülemmel hallám, aminak valakitől mondani, hogy a tárogató az semmi az én szavamhoz képest. Bizony, kedvem vagy a módját, de a feje búja már őszül, aztán a vényleg ilyen tüzes teához olyan, mint a letűzött száraz karó a rózsatő mellett. Ha Örzsikém akar, én nem vagyok ellenére, de a kosaratnak nekem az is jó, mi azért nem veszik össze. Úgy lesz, úgy lesz. Édesapám! Azt mondják, a király néhány napig itt a bakonyba fog vadászni. Bár a mi falunkon jönnek keresztül, vagy nem, a környéket meglátogatnám, de szeretném látni. Azt mondják, bajnok vér, az apjára ütött, elég az ellenséget derekasan megszalasztja, aztán meg a vadakat kergeti. Hé, csak megvolna a jobb karom! Vezesd addig a lovat az istállóba, de ne kontánozd be! Igenis! Az apám. Adjon Isten. Fogadj Isten, édesfiam! Amit látom itt, jó tanyára leltem. Meleg szoba, szép leány és jó bor van. És szívesség! Na! Köszönöm. És mit érted? Ej, fiam! Milyen beszéd ez? Ugyan már, egészségünk van, a dolgunkat megtesszük, különben meg semmi baj. Kend a bíró? Voltam vagyok is! Turu Márton a becsületes nevem. Én pedig a kántor, a leghíresebb a tájban. Tehát híres ember, ugye? Igen. De engedem. Behegyként tesz. No, ez valami közönséges ember. Nézze csak Kend a ruháját. Mely ház leginkább füstölög, oda száraz utas. Hát ingyen élő, ki eszik, iszik, aztán meg odébb áll, és a fizetséget az Istenre bízza. Se nem ingyen, se nem drágán, csak amit így. Na, de hát... Mit battok, komám, kántor, én mindenkit szívesen látok, kivált ma a nevem napján. Egyék, igyék, ilyenben, amelyik elbír, aztán mondja a kívánságát. Egy luccom még megmaradt. Társon kell hozzám én, mielőtt ez a csúnya kántor újra neki nem esik. Az ebédet köszönöm, már elvégeztem is. Különösebb dologban sem járok, csak szeretek Tétova beszólni, és örülök, ha megelégedett embereket láthatok. Ez a kis sugár lányka lenézett lovamról, hát... De rövid pihenés után már is indulok. De valami, mégis kigyelmed? Igen, igen. Mátyás, Deáknak hívnak. Mentsen Isten, tehát a tömeg garabonciás Deák, valami ingyen élő tettás luttól koptató. Az éppen nem, bár néha kis fergeteget is csinálok. Én a király, szolgálom, az írnokja vagyok. De micsoda gyűrök gomb lettek, gúr!
tetszik neki, azért akar valami nagynak látszani, de én mindjárt az elevenire tapintok, figyeljen csak, Koma! Nos! Jen, azt mondja, Deák, én valaha egy cseri baráttól Deákul tanultam, mindjárt meglássuk. Skine, latine, puer. Skire hokni szíte skire tum, skiát alter. Jó felelet! Magam sem értem. De bizony én sem, pedig én törvénytisztelő és törvénycsináló ember volnék, de bizony nagy okosság lehet abba. Ebben biz csak az az okosság, hogy mit ér az a tudomány, amit már senki nem tud. Tisztelettel mondom bíró uramnak, de Kent Kántor uram, Kent fogatlan sárkány, okos, ha nem szól. De bezzeg az énekem! Szerencsére. Ha kigyermed a király embere, hát akkor megmondhatja, hogy mikor jár erre a király? Még ma keresztül jön a határtokon. Hínje Mátyás Deák, erre a hírre hihatik enn a János kulatból! Őrzsikém, hozd elé! Veszek ez a jövben, Deák, ez meg vagyok tisztelve a János kulatcsa! Na öcsém! Ebből a kulacsból nem minden ember iszik ám, úgyhogy törjünk meg a szádat. Éljen, Kent bíró gazdán! Mit beszélsz, te töröm a szádat? Hunyadi János éljen! Ő már nyugszik. Én pedig azt mondom, éljen, légy a sírban is élni kell, ameddig én élek. Élni fog. Na. Szerencsére váljék! No hát? Töltsünk rá mindenkinek, édesapám! No! Végre! Töltsünk mindenkinek, de most már vannak is! Na! És ne hát! Jaj, hát a Kántor úrnak írsadom Nándorfehérvárnál, meséljen, Kent bíró gazda. Na, a dicsekvés nélkül mondva nem voltam utolsó vitéze. Gyere csak, ide, édesnágy. Mikor a János apánk a csatát elröndölte, eltikkadva tért vissza öltözünkhöz, pihenni leszáll tovább. Vitézek, van-e víz? Kérdezte. Én odaugrottam is ezt a kulacsot teli borral átgyújtottam néki. Ő egy keveset hívott, és az örök örömöttem. Majdnem pattantak látván, mennyire ízettek. Kegyelmet szemed csak, hogy égett rá. Bizony én is sokat sírtam, mikor édesapám a harcait elvesztettem. Kár, hogy ezt az öreg hunyadit nem ismertem. Az Isten nyugasztott. Mások csatában mentünk, figyelme a Deákére csak zacsat győztünk, s hogy szerte a világon, a katolikus templomokban, déli 12-kor megszólalnak a harangok, az a mi kivívott győzelmükről szól. Tudom, jó. Na, bíz, én is tudom, mert a jobb karom ott maradt. Mikor az ellenséget üldöztük, én egyszerre három kogányok rohantam. Az egyik lepöltünk, a másik szörnyet volt, a harmadik. Ide vágod, hogy töröm a zuzáját.
sok vér veszett. Hógyanán feküdtem a csatatéren. Mikor magamhoz tértem, első pillantásom arra a kulacsra esetni. Felgyógyultam, hazatértem, és még félkarral is kaptam egy derék feleséget. És meghalt már jó lélek, ezt a gyönyörű gyermeket hagytam maga után. Na, most bíró vagyok, igyék kigyelmed! Ó, édesapámnak már nem jár! Szerencséje válja, köszönöm a szép történetet, bíró közben, de most már szép leányának szerezzenken derékférjét. Ugye? Itt áll a derékférje. Gazdag és tehetős. Nos, okos Mátyás deák, nem de jól választottam én. Őzsike szép, fiatal és karcsú, mint egy ő. Igen, és Kent szarvas lesz, ha elveszi. Nem így tekedem. Nem leszek én soha kántorni. Tehát más ül szívedben. Más bizony, Mátyás Deák. Ó, de messze. Messze van az. Gyönyörű a szerelem, hiába nyugatnak a vének, a szerelem az enyém, s egyéb néken nem kell. A szerelem az enyém, örül a szívem és örül a lélek, gyönyörű a szerelem, tüzes szép kedvessel. Nem leszek én villany, s a szomorú szemű bús feleség, van nekem is igaz szerető hűbácskám. Nem leszek én villany, s a szomorú szemű bús feleség, van nekem igaz és szerető fel, mindig csak arról álmodoz. Eleget sajnálom, de bizén máshoz nem is kényszerítem. No! Ám már szeretném, ha derék bőn megszabadítana házi gondjaitól. Balta Jancsi, ismerős név, a fekete seregben szolgált. Nem, de nem. Derék fi, ha már tényleg az a Balta Jancsi, akiről annyi vitéz történetet hallottam. De biztosan! De hiszen pont egy jöbben diákat adnak hírt a fekete sereg felől. Nem hiszem én azt. Ken csak kérkedik, ül a sútba, drágja a pennát, s a világ folyására semmi dolga kigyelmednek. Aztán meg mit hányan veti magát Kent az én őrzsikém előtt, mintha öcsém uram is lenne valaki. Hát, pedig Baltajancsi híre még hozzám, sútban ülő apró cseprő penna szára drágcsáló volt is elért, ha már tényleg Baltajancsi az a szóban forgó vitéz. Biztosan az, Deák uram! Nem hiszem, hogy olyan sok Balta Jancsi lenne a fekete seregben. Olyan meg biztosan nem, akiről úgy hírlik, hogy a csata után két bogány anicsárt kap fel a földről, és azokkal járja a táncot. Kipárjál annak a legénynek is, és a szíve is a helyén. Kutya legyek, ha valami kapitányságig nem viszi igen hamarost. Az Isten áldja meg kegyelmedet, hogy így dicséri. De hát én tudom, hogy milyen hatalmas erejű legény az én Jancsi. De higgye meg, kegyelmed, velem nagyon is gyöngéd és kedves voltám. Itthon, puszta szórakozásból emelítgette fél kezével a kocsikereket. Helyszer ez ugyan fölösleges mesterség, nem való tanult és okos emberhez. Nem már, hisz még a tyúkítató vájút sem képes megemelni rendesen. Amiképp a minap is rájtette a tulajdon lábát. És hogy nyögdítsed a tornát, hogy valaki kösse be a tyúk szemét. Ám, azt váratnám is Kentől udvarias
udvarlótól, hogy akár egy könnyű kis kupicába frissítőt hozzon nekem, ha látja, hogy megszomjaztam. De ha nem látom, hogy találjam ki? Hát a szerető szívű férfi ember ezt magától is tudja, nem? De édes becses kántor uram. Na te csak elhallgass te, kotyogó korsó! Te csak ugyanolyan erős vagy! Vízd a karod, gyönge a termeted! Csak az orrod nagy, azt üdöd bele mások dolgába! Ha hiszem, meg baj az is! Na egy asszonynak nem holmi fanyűvő medve kell, hanem okos és tanult ember, aki gondját viseli, épp olyan, mint én magam! De hisz maga! Fogatlan sárkány! Ugye Mátyás, de? Bizony, magam is úgy vélem. A Baltaja csillik inkább hozzá édes lányom, mert ő erős, bátor és nem tartja magát magasabbra, mint az való lenne. Ugye, Derik? Ó, Mátyás, de én most kegyelmére meg tudnám csókolni. Szívesen elfogadom. Áj! Én protestálok! Balta Jancsi szegény, és lehet, hogy ma holnap odavész a háborúba, és akkor Őrzsike reám száll! Sohasem! Őrzsikével még lódogás hallok az udvarról. Erre csak édes leányom, nézd meg, ki lehet az! Elnézést! Jaj, Istenem, bíró uram, nem lát a kenda? A főispán uram, hát csak nem azt akarom, látja, hogy milyen jó társaságban van, nem azt akarom, hogy a király közelít. Elég közel van azért, de már biztos. Hogy a király közeli? Igen, a király közeli. Azt akarja mondani, hogy a király közeli. Igen, azt akarom mondani, hogy a király közeli. Uram, támadni röndölést tetszik tőlem, mint bírótól? Röndölést? Én nem. Netán, én énekeljek valamit. Maga énekelt az imént. Ó, igen. Hát akkor inkább nemek innen a lovak megbokrosodtak. No, hát akkor... Főispán, menjen is, már is követem rögtön. Megyek. Amit hallasz, a király kevéssé mulatni fog, de... Mulatni fog? Igen, mulatni fog. Hogy kések egy picit, ha már látja, hogy mi jó társaságban van, így jó? Semmi probléma, már megyek is. Ó. Hát soká ne késen a... Deák úr. Megyek. Viszont látásra. Bíró gazda, akkor... Mennék én is. Májtese! Várj! Mondja csak, milyen ember a király? Én tudom, szerte a világot tisztelik Böcsörik a magyarok bölcsi és igazságos uralkodóját. De méltó-e címben oldanához a ollóhoz? Mert az igen erős és hát bölcsmadárnak is percik. Én úgy tudom, hogy él halnépén. Aha. Én László bátyát ismertem. Na, az igaz vitéz volt. Amikor őszatja mellett lovagolt, mindig azt mondtuk, az öreg sas most tanítja a fiát ég felé szállani. Hí, de megszomorodtam időn méltatlan halálát hallán. Őt megbosszulni fél karral is kiálltam volna. Na de, van igaz Isten? Hogy ne volna, Mátyásba fenntartál még az öcsi vér. Hát, ez egy csintalan, furcsa gyerek volt! Még a távolba beszéltük, hogy ebből az alamuszi gyerekből választ még valaki, jó? Bársony palástjával, aranyos koronájával a fején. Hát bizony, megkérném, hogy eresze haza az én Jancsimat. Látom, igen szeretette ezt a legényt. Majd megyek és megkérem a királyt, hát ha néha hazaengedi a táborból. De hát mit is kezdhetne nélküle, ha már akkora vitézsége van? Az már igaz. Azt mondják, van szíve neki is. Nagyás, de hát ugye van szíve a királynak? Bizonyára van neki. És ha már ilyen szépen kérik, megyek is, és megkérem a királyt, jó? Az Isten áldja meg kegyelmedet, ha csak meg is próbáljam! És tartsa meg magát jó egészségben! Ezt kérem a jó Istentől! Isten áldja bíró gazda, köszönöm a jó tartást! Isten legyen kigyelmedet, Mátyás teát, aztán legközelebb erre jár! Nézzen neked hozzám, ritka azért igaz jó vendég! Isten áldja! Még látjuk egymást!
ahol szívesség, emberség és hazaszeretet lakik. Ott érzi a király felséges tisztét. És édes lesz terhe, melyel az erő újulva nő. Ezerek áldása mély szépen hálálja meg nyugtalan óráit. Isten vele, bíró gazda! Isten áldja Mátyásdák! És ha látta kegyelmed az én Jancsimat, köszöntse a nevemben! Örzsikém, Adrián mentémet! Jövök, édesapám! Érkezik a király, ha plébános pok most nincs ide-haza, akkor talán... Nekem kell majd valamit mondanom. Igen, talán csak ennyit. Ó, szemek, melyek ránk tekintenek. Vagy talán ennyit csak. Ó, vidék, örülj, örvendjél. Vagy talán csak ennyit, hogy ó, kantor, ki a királyért lángol. Hát ez így vagyok. Talán még valami nagy jutalom is üti még a Markomat. Igen, lássuk át. Ezzel a deákkal egy kissé megfőttem. Egy kutya mája a furfangos deákán, akkor csúfvá tett. Na de ez a deli termet, ez a magas homlok, ez az ékes hang, ez majd urrá tesz. Ha érkezik a király, elébe állok, kihúzom magam, s ritka szép orációt kanyarítok, s végtére is majd ügyesen bepanaszolom ezt a deákot is. A király látja, miféle úriember valék. Bátran megemlíthetetlen majd neki, hogy ez az alattvaló kis deákocskája, ez az utolsó irroka, milyen csúfságot művel becses elmagammal a mennyasszonyom előtt. Na megállj te, lator deák! Menjen, amit sopálkodik itt kell. A hévvel a hazád bennem átkarolja. Híveim, az igaz értem nem mulandó, még ha az irigység azt lealázni igyekszik is. A legnagyobb elme fellengző szavai nem dicsőíthették inkább elhunyt atyám emlékezetét, mint egy jámbor elme ártatlan kiemlése, melynek most véletlen tanulja elég. Édesapám, itt előttünk áll Mátyás deák. Jaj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 
király megtartja szavát. De nézd meg jól, Hunyadi fiát, mert én vagyok az a csintalan, furt fejű gyermek. Ó, felség és királyom, légy kegyelme, csak úgy véletlenül kiszakadta számon. Hínje az az ármányos beák, de meglepett. Kegyelme zűz fejednek. Légy nyugodt, te nekem rég nem érzett örömet szereztél. Mint ismeretlen vándor kezem egy nyújtán. Most királyi jogom nemességre áll. Őrzsikém, és te nem kérsz semmit királyodtól?
Vedd ezt a gyűrűt. Gondold azt, hogy Balta Jancsi küld. Ezzel véle eljegyeznek. Legyetek boldogok, éljetek hitben, szeretetben és hűségben. Bár te is kiígértél nekem valamit, de annak teljesítését majd Vitézemre bízom, kit nem sokára hozzád küldök. Bíró gazda! Igen? Hogy János Kulacsa soha ki ne ürüljön, én gondoskodom róla halálodik. Köszönöm, királyom! Új, szegény kántortalan, most a fejembe kerül, amit mondottam. Uram, királyom, le vagyok sújtva, de nagyságod gyöngesége, és az én nagy lelkűségem. Visszáson beszélked. Most az egyszer megbocsátok neked, te kántor, de vigyázz, légy ura nyelvednek. És ha már olyan nagyra vagy okosságoddal és tudományoddal, jegyezd meg jól, amit mondok. Nem a ruha teszi az embert. És még valamit. Az apró cseprő, sútban ülő, penna szárat rágcsáló, lúdtól koptató tolláról. Ez a kicsi szerszám. A kardnál is erősebb kard. Bajt vív dicsőségért és életért. Ostor ismely serkent, s fenyit. Tárogató is, mely némán sivalkodik majd számtalan fülekben. Tű is ez a kicsi szerszám, embernek és nemzetnek hírét varrogatja. És fényessége nem csak tűnél, de villámnál is nagyobb és messzibbre érő, mert ennek a világánál látja a jelent, a jövőt. És fényes ekevas is ez a könnyű lúdtól, mert ez szántja az idők földjét, melyben derék magyarok vetik el a nemzet örök életét. Most pedig fel, barátaim, a mai történet fűszerezze mulatságunkat. Jó népen, Isten veled! János apánk, ez a te méltó fiad. Éljen Hunyadi Mátyás, az igazságos! Mert széles a világon tisztelik s böcsülik a magyarok királyát. Egyik százesztendőről a másik százesztendőről. S nevét nem homályosíthatja el már senki fia. Mert amíg világ a világ, a magyar való, jó Mátyás király, sok országokat te bírál. Nagy dicséretet a koron vallál, ellenségednek ellene áll.
Mindenkinek további jó szórakozást. Köszönöm, hogy itt voltatok.